következőkben meg fogjuk nézni, hogy egy edzést hogyan állítsunk össze a lovunknak. Maga az edzés az alapvetően egy keményebb, nehéznapi, melósabb edzés lesz, amit meg fogunk nézni. Elsősorban hogyan néz ki a lónak egy kemény edzéses napja, mi az, amire szükség van. Bemelegítés szakasza, munkaszakasza, levezetés szakasza, és ami szintén nagyon fontos és nem szabad elfelejteni, regenerációs szakasz. Lássuk a bemelegítést. Hogyan érdemes bemelegíteni a lovunkat? Ezt úgy szintén kondícióhoz, évszakhoz, korhoz, szakákhoz lehet kötni. Én egy általánosat fogok mondani. Legalább egy 15 perc sétát én mindenképpen ajánlok. Ez az elején lehet teljes mértékben szabad lépés, szétengedve, kicsit nyújtsa ki magát, lépjen maga alá, viszont mindenképpen élénk lépés legyen. Utána én mindenképpen a bemelegítés folyamán mindenképpen előre kicsit lefele lovaglásnak vagyok a híve a bemelegítés alatt. Amit itt nagyon fontos figyelembe venni, hogy ugye mindig szokták kérdezni, hogy mennyire kell lefele lovagolnunk a lovat. Itt részemről a válasz az, hogy alapvetően semennyire. A lovunk anatómiája, a kialakítása az, ami meg fogja szabni, hogy mennyire engedi lefele a nyakát. Viszont ezt neki kell megéreznie, erre neki kell ráérezni, hogy mi az, ami neki itt kényelmes. Tehát itt alapvetően nem az a cél, hogy a ló orra az súrolja a homokot és porszívó módjára felszívja, hanem itt alapvetően az a célunk, hogy a hátizmokat nyújtsa, a nyakizmokat nyújtsa, adja fel a lovas alá a hátát. Ehhez nem szükséges az, hogy teljesen lent legyen az orra, sőt, az még talán rosszabb is. A lényeg az, hogy előre, hosszú nyakkal, picit lefele lovagoljuk a lovunkat, szépen lassan érezzük meg azt, hogy neki itt mi a kellemes, neki itt mi a jó. Én ezt mindenképpen ajánlom lépésben is, ügetésben is, és vágtában is. Én ezzel egy ilyen 20-25 percet szoktam elbíbelődni, inkább 25-öt, mire ilyetén módon vágtában is be van melegítve a lovam. Bemelegítés szakaszához még azt hozzátenném, hogy ott mindenképpen nagyobb íveket használjunk, még ugye a munka szakaszában, ott már alapvetően, amit a ló anatómiája és egészségi állapota enged, bármilyen ívet használhatunk. Ott már ténylegesen be kell melegedve lennie a lovunknak. Ezután kezdem el szépen összeszedni. Nekem szintén az összeszedésre is a vágta a kedvenc jármódom, mivel lendületes, ezáltal nehezebb támaszkodású lovaknál is őszintébb támaszkodást fogunk kapni. Amikor vágtában is bemelegítettük a lovat, elkezdtük összeszedni, utána, amikor már elértük a teljes összeszedettséget, onnantól jön a munka szakasza. Itt dolgozhatunk vele, akár ugrómunkáról van szó, akár idomítunk, egy kicsit magasabb szintű gyakorlatok, lépésvágták, ugrásváltások, hosszhajlítások. A munka szakasza után a levezetés szakasza következik, mely hasonlatos a bemelegítés szakaszához. Itt is mindenképpen hosszabb száron nyújtsuk le a lovunkat, engedjük, hogy nyúljon lefele, nyújtsa ki a hátizmait, nyújtsa ki a nyakizmait, valamint a levezetés szakaszánál is nagyon fontos az, hogy nagyobb íveket használjunk, ne szűk íveken pörgessük a lovunkat, hanem nagy körök, átlóváltások. A levezetés szakaszába tartozik még a lónak a lesétálása, ezt én mindenképpen szabadlépésben, aktív szabadlépésben ajánlom. Ez több okból is fontos, az izom ilyenkor újfent aerob állapotba kerülhet, a savasodást ezt ilyenkor tudjuk csökkenteni, ilyenkor tudja egy kicsit kisöpörni az izomzat magából a toxinokat, a felgyülemlett toxikus anyagokat, és ezzel például a másnapi izomlázat azt egy picit csökkenteni. Valamint ez az a szakasz, amivel miután visszaáll az aerob munkafázis, ezáltal elindítjuk a megfelelő regenerációs szakaszt a lovunknak. És ha már regeneráció, ugye elindítottuk a levezetés szakaszával, következik a regenerációs szakasz. Mi a fontos a regenerációs szakasznál? A lónak legyen békés környezete, legyen nyugalomban, legyen megfelelő tápanyagbevitel és megfelelő hidratáltsága, valamint adjunk neki a munkához megfelelő időt, tehát a munkához képest megfelelő mértékben kapjon időt a regenerációra és a túlkompenzációra, hogy mindez végbe mehessen.